utalvánnyal támogatja egy-egy művészeti csoport, illetve intézmény fellépőit. Felkérem akkor Tibor, hogy röviden utassa be ezt a felajánlást, hogy mondjon néhány szót erről a dologról. Mondanám azt, hogy nem szoktam meg a szereplőt, de nem igazán imádok szerepelni. Hát akkor nem duettet fogunk énekelni, hanem hármasban. Sokan ismernek engem, hanem Hajdú Tibor vagyok, a Hajdú és Panoráma Kft. Megalapítója, és azzal a céllal alakult meg 25 évvel ezelőtt, hogy fogyatékkal élőket üdvözlessen. Azóta is ezt több-kevesebb sikerrel teszi. Ezért most üdülési kedvezményt ajánlok föl egy nyertesnek, akit kisorsolok, illetve Zsolti néni kihúz egy nevet, jó? És az az intézet szabad akarata alapján felhasználhatja ezt az 50 000 forint támogatást. Ha ők akkor az intézetet, akinek a vezetője keresem majd meg, hogy hát akkor most mindjárt. Átadjam. Szóval kisorsolt név, ez Mozgó Dúrbék. Köszönöm, hogy meghallgattak. További jó szórakozás, nagyon szép és színvonalas, és egyre színvonalasabb lesz. Ezt már így elmondhatom. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, és akkor visszaadom a szót.